Mi történt az előző részben? 22 versenyző szánta el magát rá, hogy eltölt 8 hetet egy kissé leharcolt nyári táborban. Mindegyiküknek szembe kell nézni a többi táborozó szigorú ítéletével. Ez csak az első, nem lehet drámai. Én nem erre jelentkeztem. Király a tábor, a helysirály, a kaja gáz, de az se fáj. Ha az a kérdés, hogy mi lennék, már habozás nélkül felelnék. Vár engem is, vár a hírnév. Ragyog a nap és hűs a víz, itt soha másban meg nem bíz. Nem kell magad senkinek kiadni, utolsónak lenni. Mert vár engem is, vár a hírnév. Híres akarok, híres akarok, híres akarok lenni. Híres akarok, híres akarok, híres akarok lenni. Totál dráma sziget. Oké, a mai feladat 3 részből áll. Az első része az, hogy le kell ugrani erről a 300 méteres szirtről. Be a tóba! Sima ügy. Ha lenéztek, 2 célterület látható. A nagyobb kör jelzi a tónak azt a részét, ahová elhelyeztük a bevadult, emberevő cápákat. A belső kör a biztonságos zóna. Az a valódi célterület, ami valószínűleg cápamentes. Hogy mi a fene? A csapat minden tagját, aki leugrik és ráadásul életben marad, egy ládányi felszerelés várja odabenn. Minden ládában olyan anyag valami szükséges a feladat második részéhez. Szaunát kell építeni. Az a csapat, amelyik frankóbat hoz össze ma este, csaphat egy isteni szaunás bulit. A vesztesek meg hazaküldenek valakit. Akkor gyerünk, gyilkos sügér, előre! Hoppá. Szóval, ki akar kezdeni? Nem kell úgy izgulni. Azt rebesgetik, hogy az ilyen műsorokban először mindent kipróbálnak valami kaszkadőrrel. Előbb ki kell próbálni egy kaszkadőrrel, világos? Talán kaszkadőrnek nézek ki. Nem, de aki rendelkezésre állhatna, az kórházban van. Rajta ugorjon maga bús baromfi. Ehhez nem tudnak eleget fizetni. Hé! Sikerült! Lejutottam! Valami súrolta a lábamat! Hé, Csimbi! Itt valami nem stimmel! Elhinnen! Nos, eléggé biztonságos. Na, ki kezd? Előbb a nők. Jó, megyek. Nem túl vészes. Csak egy ugrás a szirtről a vadcápák közé. Megcsinálta! Király! Király! Én jövök! Unga bunga banga! Vigyázz, jövök! Ez kizárt. Én nem ugrom. Tériszony? Ja, egész kiskorom óta. Semmi baj, nagyfiú. Ugyanakkor viszont mégiscsak baromfi vagy. Szóval, egész nap ebben kell parádéznod. Nem már, tuti. Pak, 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 pak. Ez azt jelenti, hogy a baromfiak útja arra vezet. Tovább! Ez az! Igen! Sajnálatos eset! Bocsánat, Krisz. Az állapotom tiltja. Milyen állapot? Olyan, amiben nem lehet sziklákról leugrani. Kihátrálhatsz ebből, ha szeretnél.
De lehet, hogy a csapat győzelmébe kerülne, és megutálnának. Belekalkuláltam. Nézem a másik csapatot. Nem fognak 9-en ugrani. Rendben. Itt a csirkés fejfedőd. Nos, nézzük az eredményeket. Pillanat. Van itt 8 ugrónk és 2 csirkénk. Valaki hiányzik. Én nem ugrom le Katie nélkül. Muszáj lenne egy csapatban lennünk. Léci! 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 Nem lehetne mégis esetleg? Én átmegyek, ha kell. Na jó, rendben. Mindketten a sügéreknél lesztek. Izé, te meg víjogó hörcsög vagy. Hurrá! Akkor viszont ti jöttök. Jövünk már, gyilkos sügérek! Oké. Akkor 9 ugró és 2 gyáva. Víjogó hörcsögök, ha győztök, kaptok egy kordét a ládák elhordásához. Kóser! Okés kacok, ki kezdi? Sajnálom, de kizárt, hogy megtegyem. Miért is? Ha-hó, kapja fejedhez. Vizes lesz a hajam. Viccelsz, ugye? Ha ő nem csinálja, én se csinálom. Ó, dehogy nem. Ki mondja? Én mondom, nem fogom elbukni ezt a versenyt a frizud miatt. Apuci nyálas szemefénye. Húzz el innen, te gettóból szalajtott, repcsajnak álcázott, senkiház illóvnya. Láza cica, cukicoppos, incipinci, tini báb, gumibulista bálkirálynő. Nos, engem legalább kedvelnek. Leugrasz! Vegyél rá! Lesávna! Neked annyi! Hé, nem hajítottalak a cápák közé, nem igaz? Remélem én se ott fogok vizet. Azt hittem, egy tehetségkutató versenyen kell részt venni. Azon! Nem. Halló, vigyázz! Én képtelen vagyok. Túlzottan félek. Bocsánat! Hát persze! Ez annyira béna húzás. Igaz? Totálisan. Essünk neki! Yeah! Figyelmet kérek! Csak egy csapattag maradt. Ha sor kerül az ugrásra, nyertek! Nincs rajta teher. Na jó, mégis van. Ugorj le! Lenni! Gyerünk, ugorj! Gyerünk, menni fog rajta, ugorj le! Ó, de ideges voltam. Mert úgy áll a helyzet, hogy úszásban nem jeleskedem. Nézem a fickót, és azt mondom, kizárt, hogy megcsinálja. Azt gondoltam, hogy ha tényleg leugrik, belehal. Fuss csak neki jó messziről. Fog ez menni? Most ér véget az életem? Tuti, hogy véget ér az életem? Ugorj, nagyfiú! Igen, yeah! Ez a menő! Ki a király? Igen! A győztesek! A víjogó hörcsögök! Állat voltál, Töki. Mi a baj? Hát, azt hiszem nincs meg a fürdőn a cím. Jézusom, Ciki! azt ne. Onnét! Ez ciki!
Azt hiszem, Szálka állt bele. Kosti, és hozd a ládádat! Nyuszi. Hé, én vagyok itt az egyetlen, aki gyakorlott táborozó volt. Kellenik? Muszáj sárgát dobnom. Igyekezz, így is lemaradtunk. Nekem is menni kell. Neked is? Jesszusom, nekem is. Ó! Azt hiszem, valami megcsípett. 28 Nézzétek! Beértünk a táborba! Ez bazi könnyen ment! Kellemes meglepetés. Sikerült? Igen. Nem mehetnénk? Kicsit feltagadt a szemem. Valami csiklandoz. Te is ezt érzed? Totál csiklandoz, sőt, viszket is. Ne feledjétek, csak a fogatokkal lehet a ládákat kinyitni. Ez az én ötletem volt. Azt hiszem, ez kinyílt! Leégett a nyelvem. Most már baromira viszket. És olyan, mintha égne. Na jó, muszáj megvakarnom. Le vagytok maradva a másik csapat mögött. Igen, elég rendesen. Mi itt a gond? Viszket a popsiuk. Jaj, atya világ, ez csúf! Nyilván leguggoltatok pisilés közben. Igen. Nem figyeltétek meg, miféle növényekre telepettetek rá? Olyan ovális alakúak voltak, és zöldek, és jó sok volt. Mondjuk, ilyen magasra nőttek, és ekkorák voltak? A mérges szömörcét találtatok. Jézusom, nem! Őrületes, ez döbbenetes! Nem bírom! Hé, ide nézzetek! Itt a deszka! És itt vannak hozzá a szerszámok. Ez itt meg valami ponyva. Csak azt akartam mondani, hogy nem gondoltam komolyan, mikor simán lerepcsajoztalak, és édi a fülbevalód. Totál csini. Komoly? Hát, bocs, hogy lehajítottalak a szikláról. Semmi gáz, pont az kellett. Oké? Igen, rendicsek. Komolyan gondoltad, amit ennek a lecsónak mondtál az előbb? Lesávna. Ha, dehogy. Neki lőttek. És mellesleg életemben nem láttam ilyen ocsmány fülbevalót. Ó! De ha ennyire utálod, miért vagy kedves hozzá? Nem láttál még ilyen műsort? Legyen közel a barátod, de az ellenség közelebb. Én barát vagyok? Igen, most még. Na végre. Hé, mi az ábra? Hé, nem hagytatok el 2 fehér csajt? Hoppá! Mártóznak egyet. Ja, alváz mártogatás. Neked meg mi van a szemeddel? Semmi, csak allergia. Szerintem egyre csúnyább lesz. Pofa be! Nem akarjuk, hogy megtudják. Oké, skacok, még nincs késő. Még sikerülhet. Fúj! Mi van? Ez totál undi. Na jó, nézzétek! Ha kádat készítünk, kell egy projektvezető. És mivel én már korábban is voltam rajvezető, magamra szavazok. Van ellenvetés? Na és hol kezdjük, Küklops? Ládát kinyit! Bridget, keresd meg a vízketőket! Mindenkire szükség van!
Ez egy elképesztő szauna. Király, ez az! Nos, most már tudjuk, ki a győztes. A víjogó hörcsögök! Hörcsögök! Senkit sem kell kiutasítani, és mostantól kezdve használhatjátok ezt az első osztályú forró fürdőt. Ingyen! Igen! Gyilkos sügér, mit mondhatnék? Elég ciki ez így is. Este húzzátok oda a beleteket a tábortűzhöz. Mi győztünk! Mind itt maradhatunk további 3 napon keresztül! Igen! Itt kell maradni! Itt kell maradni! Sirályok voltunk! Megnyertük a versenyt! Szóval, akkor most mi legyen? Ki kell találni, hogy kit szavazzunk ki. Hát szerintem legyen a hercegnő vagy a kétajtós szekrény. Tessék? Miért? Mivel, ha csak nem tévedek, csak rajtatok van csirkés fejfedő. De ha netán kamiont kell emelni, inkább a benga maradjon. Szükségetek van rám! Rajtam kívül sen... Hallottuk, hogy hajdanán rajvezető voltál. De kit választanál? Esetleg őt? Ne! Úgy értem, nem lelek sót az asztalon. Hé, de ő legalább leugrott a szirtről, nyuszifül. Hallgass! Oké, ideje lehiggadni, mert kezdjük elvetni a súlykot. Mára elég ennyi a börtönkosztból. Megyek szundítani. Ezt nem tehetitek, nem döntöttük el, hogy ki menjen. Csak azt nem tudom, hogy mitől vesztettünk. Náluk van a 6 bige. Mire célzol ezzel? Bizony, Stréber! Világosíts fel! Hát, a fiúk erősebbek és jobb sportolók a lányoknál. Ó, ciki, ezt biztos nem mondhatta. A fater azt mondta, hogy vigyázzak az itteni lányokra, és segítsek, ha lemaradnának. Úgy érzed, hogy segítségre szorulunk? Nem igazán. Nyugi, skacok, szálljatok le róla, hiszen azt nem mondta, hogy a fiúk okosabbak lennének. De hát azok. Töki, jó sokat kell még tanulnod a világról. Gyilkos sügér! A táborban a májvacukor a közösen elkészített ínyentség közös élvezetét jelképezi. Nálunk viszont a májvacukor életet jelent. Szavaztatok és ezzel meghoztátok a döntést. Csak 10 májvacukor van a tálcán. Aki a nevét hallja, kijön és kéri az adagját. Az, aki ma este mégsem kap májvacukrot, azonnal visszatér a szégyenmólóra, hogy felszálljon a Balek hajóra. Más szóval, kihull a versenyből. És nem jöhet vissza. Soha. Az első adag tulajdonosa legyen Jeff. Tyler. Woohoo! Yeah! Helyet az asztalnál! Katie. Bridget. DJ. Harold. Hazard! Sadie. Ó, jaj, köszönöm. Duncan. Figyelem! Ez az utolsó adag a tálcámon. Courtney?
Nem vagyok meglepve. Láttam, ahogy túrtad az orrod. Nem, Franco? A szégyen mólóját arra leled. A többiek? Egyék a cukrukat. Megúsztátok. Ma estére. Igen, ez a tábor elég nagy ciki. De ha már itt vagyok, esetleg megpróbálhatok én lenni a győztes. A víjogó hörcsögökre! Hörcsögtánc, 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 hörcsögtánc. Ezt is veszitek? Helyes. Élveznék csak a bulijukat kedvükre. De én nyerem meg ezt a viadalt, és senki nem tud megfékezni.